Szalai Karoláról szól a kiállítás, aki balerina volt, de nem csak ezért ünnepeljük most a tudomány ünnepének a hetében, hanem azért is, mert ő művészettörténetből doktorált, és a tánc a képzőművészetben című témával foglalkozott. És így módon nem csak művész, hanem tudós is volt, és ezért érdemes a figyelmünkre. Ezen az igazán kicsi kamara kiállításon akkumulálva próbáljuk meg bemutatni Szalai Karolának a pályaképét, és elsősorban is azt, hogy milyen érdekes korszakban volt ő a Magyar Állami Operaház prima balerinája, amikor az expresszionizmus és a modern balett Magyarországon meghonosodott. Művésznőt, a táncosnőt sok fotón mutatjuk be, és reméljük, hogy a közönségnek tetszeni fog most is, mint ahogy a két háború között a színpadon való fellépése is tetszett a nézőknek.